civil tréningeken vettünk részt, és megmutatta, hogy a civil területen is milyen ügyes szervező. Aztán kinőtte magát, ő lett a Bebese elnöke, és a továbbiakban pedig szintén találkoztunk vele, mert a Salgótarjáni Civil Kerekasztal tagjaként is dolgozott egy egész ciklust végig. És ez a kapcsolat megmaradt, és azért próbáltuk az Egyesület keretében őt, mint említettem, hogy megnyerni. Hát nem nagyon sikerült, de most én úgy gondolom, hogy itt az alkalom, hogy megismerjük őt. Én úgy gondolom, hogy mondtam is neki, hogy mi is izgulunk, de most vegye úgy, hogy inkább mi izgulunk, ő pedig előadja nekünk, hogy mit is tudhatunk meg róla, mert olvasva a verseit azt gondolom, hogy itt készülve erre a találkozóra, nekem a szívemig hatoltak. Tehát el tudom mondani, hogy tanultam is a versekből, meg is érintette a lelkemet. És hogy ne én beszéljek, hanem Évikét ismerjük meg, átadom neked a szót, és akkor érdeklődéssel várjuk, hogy mi ami eddigi munkásságod, kapcsolataid, terveid. Hát szeretettel üdvözlök mindenkit. Alig tudok megszólalni, mert én ennyi megjelentre nem is számítottam, ennyi kedves ismerőse, barátra, és ez annyira meghatott engem, hogy tényleg alig tudok megszólalni. Szeretném megköszönni Oriéknak, hogy ezt a lehetőséget biztosították nekem. Valóban úgy volt, hogy többször kértek engem, de mindig úgy éreztem, hogy nem az, hogy nem akartam, de még úgy éreztem, hogy ott még nem vagyok úgy felkészülve. Tehát amikor valaki ugye verset ír, vagy valamilyen dologgal foglalkozik, ahhoz el kell jönni egy időnek, amikor biztos magába. Tehát még egyszer nagyon köszönöm ezt a lehetőséget, és még egyszer nagyon köszönöm azt, hogy ennyien megtiszteltetek, hogy eljöttetek és meghallgattok. Hát úgy gondolom, hogy én most egy szeretett csokrot szeretnék nektek átmondani. Egy olyan szeretett csokrot, amit ti adtatok most nekem. Először is úgy gondolom, hogy vannak olyanok, akik még nem ismernek engem, vagy legalábbis csak látásból. Én Tóth János Gyuláné vagyok, Deák Éva. Budapesten születtem 1947-ben, de vidéken nevelkedtem 3 éves koromtól a nevelőszüleimtől. Nagyon büszke vagyok egyébként a nevemre, mert a Deák név, ugye ez egy ősi eredetű, egy történelmi jelentőséggel bír. Az Éva név, hát az meg tulajdonképpen egy bibliai eredetű, hát ugye innen származik. Az általános iskolai tanulmányaimat vidéken, Endrefalván végeztem, utána bekerültem a Salgótarjáni Közgazdasági Technikumba, és nagyon örülök, hogy akivel ültem, a Ravasz Marika és az Olgi, hogy ők is megtiszteltek, és nagy meglepetés volt, hogy eljöttek. Tulajdonképpen majd még később fogok róla beszélni, hogy a középiskolában a magyar szakos tanárom volt nagy hatással az én versírásaimra. Ő erősítette bennem ezt a hitet, ezt a bizalmat. Nagyon sokan megkérdezik tőlem azt, hogy mikor kezdtem el a versírást, hogy mióta írok én verseket, ilyen kérdéseket tesznek fel általában. És nagyon nehéz rá válaszolni. Ugyanis én úgy érzem azt, hogy talán nem is ezt kellene kérdezni, mert a versírás maga egy hit, egy boldogságérzés, egy örömforrás,
és tulajdonképpen az önkifejezésemnek egy formája. Én most a lelkemnek a gyümölcseit fogom számotokra átnyújtani. Nagyon sok verset írtam valóban, de hát ugye mindent nem hozhatok el, nem hozhattam el, azért válogattam, szemezgettem belőle, és felépítettem magamnak egy rendszert, hogy minek alapján fogom ezt elmondani, hogy mégis egy kis ízelítőt lássatok abból, hogy mivel is foglalkozom. Kell a motiváció a vershez, nem csak a hit, hanem kell a motiváció. A motivációt már gyerekkorban megkapja az ember. Hát már pici gyerek voltam, amikor állandóan sámlira állítottak, és ott kellett énekelni, hogy 12-szer járt a gólya mi nálunk, azért olyan népes a mi családunk, szegény gólyát, jaj, de sokat megszívtuk, pedig az én édesapám a huncut. De hát már itt kezdődött a szeretésem, aztán az általános iskolában is, meg középiskolában nem annyira, de általános iskolában ott rendszeresen szerepeltem, rendszeresen mondtam verseket az ünnepségeken. Aztán motiválja az embert a szeretet, motiválja az embert a családja, motiválja az embert a hite, a hazaszeretete, és nagyon sok motivációt el lehet még sorolni, aminek alapján megszületnek ezek a versek. Madár víjog messze, csendel teletájban sötét az éjletben. Vadligetek, berkek, csend színe az árnyék, rombos fák merednek, nyugalom ajándék. Kurutyoló békák, éj, dalt zenélnek, illatokat ontják, vadvirágos rétek. Kerek hold udvarán, ezüstös ragyogás, fénylő szín csillagán, varázsos látomás. Üktető vágydalol ezered éjszakán, mennyország vagy pokol, természet ad magán. Alászár ez a nap, mennyei álmot ad, rejtő takarót kap, csillagfényben magad. Ott nagyon büszke voltam magamra, meg kell, hogy mondjam, nem azért, hogy én költőnek tartom magam, mert én úgy gondolom, hogy én csak egy amatőr versíró vagyok. De azért voltam büszke magamra, mert egy színésznő elmondta az én versemet, és ez meglepetés volt számomra, hogy legalább egy 200 vers közül kiválasztották az én versemet is, és az ő tolmácsolásában valami gyönyörűségesen hangzott, tehát teljesen úgy tudta átadni, ahogy én azt éreztem, amikor ezt megírtam. A férjemhez írtam ezt a verset. Egyébként a Rózsa Viktóriának hívják, nevezik ezt a színésznőt. Márvány kristály. Egy fénylőpont az életemben, világítva biztonságot ad. Élted, a fák is visszhangozzák, bearanyozva minden szabad. Nem fakul meg múló idővel, porhüvely léted még itt alól. Merengek csendes perceimben, rólad mesél minden köröttem. Álmodom, újra itt vagy velem, fogod kezem, mint akkor régen, így maradsz meg emlékeimben. Körbefon szereteted szívemben, mindörökön megőrzöm emléket, mely márvány kristályá formálódott. Ez egy archaizáló vers, a címe Kedvenc virág Angyel néninek.
Zsúgpedeles házikó volt így nagymamám háza, emlékként őrzöm szívem pitvarába. Ség lakott ott, nem tompatanyázott. Mégis szépnek láttam a nyíladozó világot. Agyaggal mázolt padló, faragott a szekrényajtó, vizes pad vödörrel, tele szeretettel. Nagyapám a pricsen nagyokat pöfékel, középen az asztal gyolcsal letakarva, sparhelt a sarokban, stelázsi a kamra. Kredencen a zsétár, benne kecsketejjel, unoka a lócán játszik, csugéba vág ölel. Rőzselángja meleget áld a piszinszobában, cicatejecskéje tök hét álkában. Fejkendős nagyikám ül kicsi sámlián, pereg az orsó, von a buzsaján. Surcos köténkéje borítja törékeny testét, majd imára kulcsolja a dolgos, ráncos kezét. Petróleumlámpa gerendáról lógva pislákon este, szálmával tömött nyoszójában pihen a megfáradt teste. Ó, ha élne még, nem csak szeretgetném, a nap minden percében kényeztetném. Szép ruhában járna, nem csak sötétben, finom falatokat kapna minden délben. Egész nap csak hintaszékben pihenne, megérdemelt boldogság ragyogna szemébe. Sírjára most kedvenc virágát viszem, a régi időkre hálával emlékezem.